Figyeljetek, mutatom, hogy mi a helyzet. Itt vagyok, ennél a helynél. Ez a második torony, amit meg kéne csinálni, ugye? Igen, közben itt van egy ilyen elektrószar, amit hát elkergetek, vagy mit csinálok, elkísérünk addig, amíg kell. Idáig eljövünk. Meddig kell ezt vinni? Hát jó. Ezek a kristályok nekem kellenek, remélem ezek nem támadnak rám. Nem vagyok itt, ne bántsatok. Hát ezeket gyorsan összeszedem, azt itt se vagyok. Van itt is, nem tudom, hogy hol. Lehet alul. Mindegy, az itt marad. Nem tudom alul hol lehetne amúgy egyébként, na mindegy. Annyialjak azután is. We're way behind schedule. Hol mutatja ezeket a szarokat? Jaj, ez itt van. Na, szépen erre tovább, ugye? Jó, ezekkel viszont megküzdök. Ez megint valami újfajta ellenség. Osz megint, de mit sem van ezeknek? Tudom miért, de ezeknek mindig van erős damage-e van. Oh yeah. Let the show begin. Let it rain. Blaze over. We're with. Assza meg, hát mindig a izét akarom elővenni a Shanglingot, csak most nincs betéve, mert voltak ilyen puzzle-ök, azt oda Ember kellett. Nice, I'm starting to lose count. Hát ez ennyi volt. Na. Szóval tovább megyünk erre. Pillanat. Elállítottak sajnos a izéim, de csak egy dolgot szedek lejjebb, mert most állítgattam, összerakom 16-ról. Hogy hívják rá a dolgot? Így jobban megy. Na. Igen. We probably have to use the controller again for the second tower. Azt mondja, hogy itt kéne valamit aktiválni. Ja nem, bocs, igen, ez ilyen szar kell. Egy megvan. What, fájál. Ott volt még valami? Lehet forgatni?
Ja, baszki, jó. Igen, ezt tudom. Aha, csak azt kéne megtalálni, hogy hol van ez a kő, amin vágjátok, mi van ez a szar van, hogy hogyan kell forgatni majd. Azt majd csak megtalálom menet közben igazándiból, annyi baj legyen. És szépen felugrálunk. Jó. Hol a tábla? Ott van, látom. Baszki. Azt mondja, ez a felülsőt forgatja. Ez már jó is. Jó, fenti az teljesen jó. Ez milyen jel? Várjál már, ez volt? Akkor legyen ez, nem tudom milyen jel volt már. Mindjárt megnézzük, hogy micsoda kell. That must be the clue we're looking for. It looks like some parts are missing. No match for Paimon's greatest power! Process of elimination. Oda kell az a középsőre. De várjam, az jó is volt, nem? Nem, ez kell középre. Ugye? Igen. Közepére ez kell, de akkor az alja nem jó nekünk. Teteje az jó. Az aljának valami más jel kell. Ez kell, aha. Nagyon jó. Király, most összeáll ez is. Ezeket meg összegyűjtöm gyorsan. Aztán utána megnézzük, hogy mi van. Majd beaktiváljuk a tornyot. Ugye azt hiszem fel kell mászni a tetejére. Ennek is, mint a másiknak. Hol a kristály? Jó, no, akkor másszuk meg.
Az utolsó azt mondja, az meg itt lesz bent, hát az még kell fejleszteni a szarokat. Hát jó, na jó van srácok, akkor indulok oda. Az a kövi. Onnan folytatom. Na szevasztok srácok, itt vagyok a... Ide értem közben izéhez, de ez a harmadik torony. Egyben az utolsó elvileg. Most, mert hát ja, innentől most megyek vele, megyünk együtt szépen, mert most direkt nem mentem még ezt a részt csináltam itt meg. Ez ugye ami felvisz minket, ezt átreportál arra a másik szigetre. Ez fog kelleni nekünk hozzá. Oké, itt a portál. Ezt unlockolom, mert miért ne? De most annyi izém van igazándiból olyan növényem, meg kövem, mint a picsa, szóval bőven jók vagyunk. El vagyok vele látva. Erősek ezek a szarok. Alright, ezek megvannak. Hát összegyűjtöm a köveket. Azért, meg a virágokat, most már igazán nem, nincsen sok. Hova lett az a szar, amit kergettem? Ott van, várjátok. Visszamegyek értem, mert ott maradt. Ez elvisz minket egészen a toronyig, szóval ennyiból jó. Na. There's nothing wrong with reaping a reward. It plays over. No touching. Ezek még erősebbek, azt tudom, hogy élete van. Ezek nagyon durva életereik van ezek. Aztán jó sokat kell beügyelni. Born of ice and frost. Perhaps whoever left these behind was also fulfilling a contract.
torony az itt van, azt látom. A kőtáblát itt van az. Aha. Should be the same clue, right? But the shape looks a little strange this time. Maybe if Paimon looks at it while flying upside down. Come on, you should look at it upside down too. Mi? Upside down, feje lefele. Szóval azt mondja Paimon, hogy feje lefele van. És tényleg úgy van. Az melyiket forgatja? Ez az alsó. Hát akkor ez kell alulra, a felülre meg az, és még egy ilyen jel kell majd a végére. Mindig elfelejtem, hogy ehhez ilyen kell. Mondom, ez a közepe. Ennyi. Elvileg. Vagy nem. Nem, akkor hülyeséget beszéltem. Hülyeség, amit mondott a Paimon. Na, várjatok. Így. Nem, az lefele van. Mi van? Igen, ez a lefele lévő. A másik fölfele van. Úgy, és a legvége az meg lesznek hogy hívják? Egy olyan nyíl. A nyíl az fejjel lefele van, az is, ugye? Ha? Nem áll. Jó, akkor Paimon mégiscsak jól mondta, rohadjam meg. Akkor fejjel lefele van, akkor a nyíl van alul. Nyílból az melyik? Csak ez az egyfajta van? Aha, jó, akkor... Oké, ez marad. Akkor a nyíl fele lefele lesz a egy olyan kell, ami lefele néz a nyíl fele. Pont az ellentetje. Így. És a másik az meg ugye a felfele nézős. Olyan szar. Meg az utolsó lesz. Aha, így. Na, szépen összetevődik, akkor most ez is. Most meg akkor föl kell mászni. Ugye, hogy aktiváljuk a tornyot. Akkor most visszajövünk ugye ide. Dumálni kell a csajja, hogy megvannak a tornyok. I can tell. It looks like all 3 towers have been successfully taken care of. The evacuation is now going much more quickly, thanks to the improved environmental conditions. Most of the soldiers have gotten out, but it seems like something happened that I hadn't foreseen. Please, come with me. Valami van, történt valami, azt mondja már, mint valami van, ami
Aggasztja, vagy mi valami fura dolog történik? Ami miatt kétségei vannak. Hát még följebb kell mennem. Hova kell mégis fölmennem? There's darkness churning inside the Dainichi Mikoshi. Logically speaking, all of Enkanomiya should be back to normal by now. Unfortunately, this place has now become the most dangerous of all. I don't know why this is happening or what to do about it. But what I can tell you is the location of the guy behind all of this. I'm going to have to ask you to confront him and make him reveal his whole plan. How did this happen? I've been observing the flow of the darkness and I've noticed something peculiar. There was a faint vortex continuously absorbing the darkness. I can only assume that the flow must be triggered by his need for abyssal energy. He's extremely dangerous. Even most bishops would be no match for him. Music to my ears. Thank you. If I have deduced correctly, he should be in the library area right now. Oké. Szóval valaki áll emögött, mert most ha megnézitek, ugye azt mondta, hogy itt ebben a toronyban van most a legsötétségebb, legnagyobb sötétség, úgymond a gonosz, vagy nem tudom, arra utal. Hello, várjátok, ezzel azt hiszem megküzdöttünk, ugye? Úgy rémlik, mintha ezzel már megküzdöttem volna biztosan, csak nem tudom, hogy ebbe a sztoriba, vagy valahogy máshogy. Oh, hey! I would say this is a nice surprise, but it's really not that surprising. Look at you, venturing out into the darkness, doggedly fighting your way through just to come and see me. You're the only person I can think of who could actually pull that off. Still, what's with you joining forces with them? Didn't expect that. You're just trying to stall for time with small talk again. Huh. I guess maybe you're not so clued up after all. Look, I understand that seeing me has gotten you a little agitated, but frankly, the fact that you're still so fired up and raring to go after the long journey here is a bit of a problem for me. So, let's burn off that excess energy with a little exercise, huh? Just to calm you down enough to hear me out. Most harcolni kell, fogadjunk vele. Úgy tudtam. This is long overdue. Abyss Laktor, ja, akkor ez a izének a tagja, ez itt a... Tudjátok minek. Bazd meg, álljál már, az életem megy lefele, mint a picsa, hogy elnézem. De majd mindjárt megoldjuk. Back off! Get them! Oh, hi. Let the flames of redemption Let's dance. Föl kell basztom a pajzsát, addig nehéz. Annyi. Stop! Oh, my life is flashing before my eyes. That woman with the slender pupils, what does she call herself? Huh? How do you know about her? Her name, what is it? Huh. She calls herself Sumi. That reptilian seems to be doing a pretty good job of human imitation. Ó, szóval ez ismeri. A Tsumit, tudjátok, azt a kígyó, félig kígyó csajt. The Baptismal Bishops are a highly intelligent and fast-evolving kind. There have been legends about this for over 1,000 years now. The Bishop people. Bishop people? Huh. Sounds like the kind of nickname Paimon comes up with all the time.
Well, this one comes from an old Enkanomiyan legend. When the Bathismal Bishops were defeated, they began evolving to survive. That is to say, they imitated the victors. Eventually, this gave rise to a line of bishops who were indistinguishable from humans except for their pupils. These were the Bishop people. The story goes that they gradually infiltrated Enkanomiya and took over many high-ranking positions. Remind you of anyone? We did hear that Tsumi's pupils are vertical. Yep. In good lighting, you can see that Reptile's pupils are thin, vertical lines. That's hard evidence that she's betrayed you right there. But she's been helping us. She is just using you to get revenge on me. I mean, I betrayed them first. I formed an alliance with the bishops. I said I'd plunge all of Enkanomiya into darkness so they could send their elites into the Dainichi Mikoshi and rescue their captive kin. In return, they'd allow the Abyss Order safe passage through their territory and help me rebuild the Three Towers. But they didn't know that the darkness of the Abyss was a terrible poison to elemental beings. So, they thought you had betrayed them? I mean, I totally did betray them. To be fair, it'd be pretty humiliating for the Abyss Order if we unleashed the power of the Abyss on them and they were just frolicking around with no side effects. You are pure evil! Well, here's where we are now. Once she's done with you, she'll use the power of the Dainichi Mikoshi to suppress the Sangha Coralia and create darkness to protect the bishops. They are probably diving down into the depths to rescue their imprisoned companions as we speak. It won't be long before the source of Blood Branch Coral is completely cut off. Poor Bathismal bishops. But still. If you still want to save Watatsumi Island, you're gonna have to hurry. You can use the mechanism I left behind to guide the light and dispel the darkness in the Dainichi Mikoshi. We don't believe a single word that comes out of your mouth! Oh, come on, guys. Do you honestly have another choice? This is just another fruitless trip to Enkanomiya for me at this point, but no biggie. I'm just a marginal figure in the Order. Unlike those who are falling over themselves to serve our Highness, I'm interested in more inconsequential things. Ooh, yikes. I think I'm all out of time here. I'd better go. I would say, see ya, but I probably won't. Here, I've got a parting gift for you. It's something I picked up at the Dainichi Mikoshi. Itt a másik darab, srácok, vagy ez nem... Ez a másik, vagy még van egy harmadik? Like part of the same set as the one that Kokomi Igen, az, gave amit a us. Kokomi adott a legelején. Wait, now's not the time for that. Oh, Paimon's so angry, he got away again. You can't trust that guy, even if he sounds like he's making sense. So, let's go back to Tsumi and ask her about all this. Azt mondja, hogy ez a Tsumi akkor csak kihasznál minket, ugye? Az a kígyócsaj, és ez a Abyss Orderes faszika, ez meg azt hiszem, nem is tudom, hogy őket árulta el, ugye? Ezeket a Bishopsokat, ugye ezek voltak, ezeket úgy hívják, na, Bishopsnak hívják, ugye ezeket a kígyó lényeket, ami a Tsumi is, félig, kígyó félig. Na, el is tűnt a csaj. On the bright side, most of the soldiers have been successfully evacuated. If any bishops did come through here just now, at least no one will have gotten hurt. Even though, just thinking about that guy drives Paimon nuts. It seems we've got no choice but to give what he said a shot. Let's get some light in here.
Oh, what the fuck, to guide the light. Na várjátok, el kell hozni ide a fényt. Azt mondja. Jaj, most vágom, várjátok. Haha, az most lesz az a küldetés, mert itt igen, tudtam. Emmel csináltam ilyen ládákat, meg a izéket konkrétan, srácok, mindent összeszedtem, egyedül 6 darab láda van, amit nem sikerült. Ami viszont pont ez a küldetés elvileg akkor szerintem. Mert ott a levegőbe kell összeszedni őket, na mindegy, szóval ez a levegőben vannak ezek a küldik. Oda kell hozzá menni. És akkor így végig kell itt menni. Ugye most a fényt oda kell vigyük, gondolom, középre, ahhoz a szigethez, hogy what use the igen, hogy ugye, na várjátok, szóval azért kell odavinni a fényt, gondolom, mert ugye ott van a sötétség, és most azt el kell űzzük. Na, ezt terveztük. Jó, szóval lényegében az ilyen platformokon kell használni a dobozt. A kurva élet! Ja, hogy így, jó, értem, semmi baj. Szóval megnyomom még egyszer, akkor eltűnik az egész. Jó. Nem szabad megnyomni még egyszer. Király. Where have you been hiding? Itt most mi van? Az csak visszavisz. De valahogy feljebb kéne jussak. Aha. Több irányba lehet menni. Az csak egy ládához vitt, másik iránynak nincs amúgy sem. Jó. Mutatja, hogy melyik irányokba lehet igazándiból menni. Csak ebbe az... Aha, szerintem ez is egy láda. Igen, ez még egy láda. Nice. I'm starting to lose count. Igen, kétszer lehet aktiválni, amint látjátok. Igen, ez az a 2 láda volt. Ugye 6 darab láda van, most már megvan 2, szóval még van 4. Ami azt jelenti. How does it work? Since it has something to do with light, maybe the Bokuso box should be able to activate it. Ez meg is van. Jó. Ezt aktiváltuk. Be is számolta, akkor megyünk a kövihez. Még van ebből 2, ugye? Amit meg kell csinálni. Az itt is van. Azt kéne, gondolom, nekünk. Az felvisz. That's the mechanism, right? Oké. Ott van a izé, de itt még lesznek ládák. Egy láda van ott, meg még egy lesz valamerre. Ez még egy láda. Nice. I'm starting to lose count.
Az meg még egy jó, akkor azt majd ezután előbb ezzel végigmegyünk. Kell nekünk ez. Where have you been hiding? Ezeket összeszedem, mert azért jó cuccok vannak benne. Úgymond. Hasznosak. Jó, ez meg oda felvisz gondolom a legvégébe. Nice, jó. És akkor ez oda fog menni, gondolom majd 3 irányból lövi egyszerre, vagy valami. És még van egy. Az utolsó az itt van. Na, azt aktiválni kell hozzá. Oh, that's where the mechanism is. Ready for anything. Nem, nekem előbb ez kell. A ládákat nem hagyjuk itt. Ez egy láda. What a pleasant A surprise. másik az meg valahol följebb lesz. Mi a franc? Szóval visz. Tesz egy nagy kört. Jó, olyan jó kis zenéi vannak ennek a játéknak amúgy. Nem ez kell. Ez is megvan. Things are going a little too smoothly today. Nagyon jó. Na figyeljetek, aha most... Azt a kurva, mi a picsa? I'm unshocked. It actually worked. For once, he didn't lie to us. Well, maybe with his sneaky way of explaining things, he doesn't have to. Why does Paimon feel like you two have reached some sort of mutual understanding? That is not okay. The Dainichi Mikoshi should be accessible again now. Let's get down there and see. Oké. Hova kell? Oda megyünk, onnan középre. Jó, na most akkor elvileg be van aktiválva most már ez a torony, és most nem tudom, mit fogunk vele csinálni pontosan, de valamit kell vele csinálni. Látjátok, most nincs ott más sötétség, ugye, amit mutatott a egyik időjébe. Oh, looks like we need to write this thing down. Ja, le kell menni vele. Ezzel is. Rendes Enkanomiya mappon, srácok, ott már volt ilyen, ez itt is ugyanaz volt, azt hiszem a fő mission, hogy le kellett jönni ezzel a lifttel, vagy már franccal. De ez most tök másmilyen. Hát itt most lehet másikat csinálni, nem tudom, itt volt egy harc, de lehet, valószínűleg most is lehet harc lesz. Dangerous ones by the looks of it. Oh, Guess was they're my- the elites, huh? Still no sign of Tsumi, though. Ez aki valami... Mi a faszom az? Erről nem volt szó, hogy ezek még kombinált támadásokat tudnak csinálni. All hail.
Protect us. Bassza. Go and fly. Back off! Come on, focus. Várjátok, a We're way behind boxot kell. schedule. Nem, ezeknél kell szerintem. Egy. Két. Meggondolom, nem fogja tudni lőni utána a szarjait. Az egyik megpusztult. Na várj már, most mit kell csináljuk? Hát feléled, bazd meg a másik. Just way out of practice. Ó, várj, látom mi a helyzet. Egyszerre kéne ezeket leszedni, ugye? Ezért kell baszni a izét. Ez érdekes, mert ezeket egyszerre kell megölni. Let the show begin. Let's dance. Megint kombinált támadás csinál. Az meg így ki fog fogyni a boxom előbb-utóbb. Várj. Nem beszakadtok. Barbados. Ez az. After a careful head count, it seems like the baby bishops aren't here anymore. Guess they got rescued. If the baptismal bishops really did come down here, that means that guy was telling the truth. So, Sumi really is a bishop person? But we still haven't seen her anywhere. Where the heck is she? Whatever. Let's head back up. It's Sumi! Na itt van. What is she doing in front of the Dainichi Mikoshi? Since you came back, I'm curious to know. Did our rescue operation succeed? Some baby bishops were rescued before we got there, but the old and weak bishops went back in the water to hide after we defeated the elites. Sumi, are you really a bishop person? I have no intention of explaining anything. Although I can communicate with you, I know all too well that interaction with humans can only end in betrayal. The conflict between our two kinds will go on forever. Before I leave, I'm going to destroy this light. Do not come any closer, and don't even think about trying to sneak up on me. This tower seems to hear my wishes. I just need to think the thought and it will change its brightness. And if I so desire, it will collapse before me. With the cognitive equivalent of a click of the fingers, I could destroy this source of great pain for the bishops. So why can't I do it? Oh no. This is way more serious than losing access to the Blood Branch Coral. What are we gonna do? It's... Ja, most gondolom megmutattuk azt a két darabot, amink van. És nála van az utolsó, szerintem. Aha. Akkor 3 részből áll, ez van a vége. It's a pendant in the shape of... Are those 3 entwined snakes? This pendant has been with me for as long as I can remember. Why does it fit with your 2 pieces?
Don't be ridiculous. Are you trying to say that I... Paimon doesn't understand. This one is Kokomi's, this one is from the Dainichi Mikoshi, and Sumi's has been with her all along. Ez valami szövetség lenne annak a jele? I grew up with the Bishops. Ja nem, az... My only possessions were this Watatsumi ellenhez pendant and a tartozik, few ezek boxes az a of lényege. books. I learned human language and writing from them. But not long after that, Enkanomiya was left without a single human being. It became completely empty. Only recently did I finally have the chance to make contact with humans and learn what the things I'd read in the books really meant. Sumi? There's a saying in your human books that I never understood until right now. People belong where they are born, but creatures belong where they are fed. I am a bishop, not a human. So I'm going back to where I belong. I guess the Dainichi Mikoshi isn't my concern. But we'll be back one day. Sumi is gone. Why did she suddenly change her mind in the end? Right! Kokomi will have definitely anticipated this possibility. That would be why she gave us the pendant fragment in the first place. Everything's resolved here. Let's go back and tell her. Alright. Kokomihoz kell menni. Hey, Kokomi! You're back. The soldiers briefed me about what happened. You successfully worked with a shrine maiden named Tsumi to clear the darkness. But then there was an unexpected change at the Dainichi Mikoshi. Is that so? Yeah, that's right. But after that is where things started to get all kinds of weird. Really? Sorry, Kokomi. Paimon feels kind of bad that we ended up giving your pendant away. There's no need to apologize. As I said, Watatsumi Island has no further need for it. It's a relic from back in the very beginning when the Watatsumi Omikami reorganized the court and reformed Enkanomiya. The 3 pendants were given to the Dainichi Mikoshi, the Sangonomiya line, and the vassals of Watatsumi. The original intention was that the common folk, the officials, and the divine vassals would all hold each other accountable. But today, only the common folk have flourished while the other 2 bloodlines have declined. So the pendant is of little use anymore. Funny you should say vassals. One of the soldiers seemed to think that Sumi was one of those. But actually, her vertical pupils meant that she was a reptile. She fooled us all. That's not true. Vassals of Watatsumi typically take on a half-human, half-snake form, symbolizing that they are the familiars of our serpent god. At least, they used to. Over time, the vassals gradually became identical to humans, all except for the pupils of their eyes. But bishop people and reptilians, they're pure fiction. There is no evidence for their existence anywhere among Sangonomiya's classified documents. Oh, so Sumi isn't actually a bishop? The Watatsumi Omikami exhausted its power to create Watatsumi Island, and after that, it grew weaker and weaker. No more vassals of Watatsumi were born after that. But the records do mention the very last of the vassals. All our hopes were placed onto her. She was going to be the one who could communicate between the bishops and the humans. But when she was just an infant girl, she and her guardian shrine maiden were attacked by bishops at the border of Enkanomiya. Her whereabouts have been unknown ever since. Most believe she died that day, but some believe
She was raised by the bishops. The people of Watatsumi owe a great debt of gratitude to the vassals of Watatsumi. Now that the bishops and Watatsumi Islanders no longer have a territorial dispute, I sincerely hope that she will find her way to where she belongs. Wherever that is for her. What a story. Still, now that we know how Blood Branch Coral works, I, as Divine Priestess of Enkanomiya, may need to think of a new way to counteract the Holy Soil phenomenon. For the time being, however, the issue is resolved, and all thanks to you. Watatsumi Island will be at peace for many decades to come. I can't thank you enough. Ja, hát ez ennyi volt, srácok. Ez egy ilyen kisebb story quest volt igazándiból. Erről a Watatsumi Islandnak ugye a történetéről úgymond, meg nem tudom ilyesmikről. Na ja, hát jó van, srácok. Ha tetszett, akkor csapossatok egy lájkot, azt iratkozzatok fel erre a csatornára, meg a másikra is, meg minden másra, ami létezik. Aztán innen fogjuk folytatni, ha jön be új sztori, mert most egyelőre nincs, de majd jön valami update-tel újabb sztori. Ja, várjatok, hát még ott vannak a izék, srácok, még a karakter sztorik is ott vannak, szóval valószínű addig lehet azokat csinálom majd, amíg nincs más. Na jó, akkor találkozunk a kövi részbe, azaz videóba, aztán szevasztok! Rampage mode activated.